2021. július végén robbant ki a Fidesz eddigi legnagyobb megfigyelési botránya. A Direkt 36 írta meg, hogy 2018-tól magyar célszemélyek ellen is használni kezdték az NSU nevű izraeli kibercég okos telefonok feltörésére alkalmas kémprogramját, a Pegazust. A Pegazus lehetőséget ad a felhasználójának arra, hogy az adott célszemély telefonon történő kommunikációjának teljes egészét megfigyelhesse, de arra is, hogy távolról bekapcsolják a készülék mikrofonját és kameráját, így az lehallgató eszközzé váljon. Éppen ezért hivatalosan az eszköz kizárólag kormányoknak adja el az izraeli cég, és kizárólag terrorista gyanús személyek megfigyelésére használhatják. A Direkt 36 egy nemzetközi újságíró csapat tagjaként derítette ki, hogy 300-nál is több magyar célpont volt a megfigyeltek között. Megfigyelték többek között a Direkt 36 két újságíróját, a HVG korábbi munkatársát, Varga Zoltánt, a 24.hu-t kiadó Centrál Média csoport többségi tulajdonosát és vezérigazgatóját, valamint Páva Zoltánt, az ellenzéki ezalényeg.hu tulajdonosát is. Megfigyelték ezen kívül a többek közt Mészáros Lőrinc és Szijjártó Péter luxus utazásait megörökítő fotós Németh Dánielt is. Később kiderült az is, hogy fideszes erős embereket is megfigyeltek a szoftverrel. A tényfeltáró újságírók kutatásuk során arra utaló közvetett bizonyítékokat találtak, hogy a titkos megfigyelések mögött a magyar állami szervek állnak. Az NSU egy volt alkalmazottja azt is megerősítette, hogy a magyar kormány a cég ügyfele volt. 2020-ban 1285 megfigyelést engedélyezett az igazságügyi minisztérium, 2021-ben csak júliusig közel 1000-et. Az igazságügyi miniszter, Varga Judit először csak annyit nyilatkozott az ügyről, hogy nem ő ad engedélyt a lehallgatásokra, hanem helyettese, az államtitkár, és minden jogszerű volt, illetve hogy a parlamentnek a Nemzetbiztonsági Bizottságon keresztül van ellenőrző funkciója. Később már ennyit sem mondott, csak elszaladt az RTL Klub riportere elől. Ellenzéki pártok többször próbálták összehívni a Nemzetbiztonsági Bizottságot, sikertelenül. Végül szeptember közepén megtartottak egy ülést, azonban 2050-ig titkosították az ott elhangzottakat. A Fidesz kormány törvénymódosításainak következtében ma Magyarországon bárki jogszerűen megfigyelhető, ugyanis a jogszerűséghez elegendő azt feltételezni, hogy ő maga gyanús, vagy gyanús személlyel áll kapcsolatban. Ez gyakorlatilag egy olyan gumiszabály, ami által bárkire alkalmazhatóvá válik a titkosszolgálati megfigyelés, vagy akár a Pegasus szoftver telepítése is.